Szia! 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 Tehát, igen. Nézzük, mik vannak. Vannak itt macskák. Látom, sok macskát kell. De kezdjünk a játékhoz. Na, megjöttünk. Első éjszaka. Elég pacek kis házunk van. Emeletes? Ó, de... De... Egy kérdésem lenne. Egy házban, ami a miénk, miért van lezárva a szoba? Na mindegy. Van mosógép. Tűzszó. Ez a macska, amit... Ezek azok a macskák, amiket itt meg kell találni. És 12 kell. Hát, megpróbáltuk. Itt már nincs semmi, egy rossz tévé. Milyen szó? Hát, nem akarok videót fölvenni. Szia. Gyerekszoba. Nagyon szép. Csoda szép. 3 milliárdot érő csoda szép pixeles festmény. Van karácsonyfa. Tökéletes. Senki sem fogja földíszíteni. Van egy... nem tudom mi. Még egy 4 milliárdos. Hogy ezzel kell földíszíteni. Majd videón kívül megcsinálom. De most biztos nem. Van mosdónk. Itt is van egy ilyen. Érdeke. Várjál, kettőnél lehet, hogy... Big Head mód. Látom magam tükörbe? Nem. Tehát... ja, hogy ezt... igen. Nem, ezt kikapcsolom, mert ez... nem tetszik. Igen. Ezt most mit csináljak veled? Hova kösselek? Van torta! Éléskamrában mi van? Ez lehet kell neki. Igen, ez kell. Megkövetetni. Megkövetetni. Nem vagy... te nem is az én fiam vagy. Jézusom, de szép vagy. Jaj, bocs. Véletlen beleverte. Jaj, bocs. Eskü nem akartalak beleverni a falba. Maradj. Maradj. Hogy a tökönbe kerültél oda? Na mindegy, cseréltünk egy új babát. Mindegy ez. Ne is foglalkozz vele. Menj aludni. Hogy oda vágtuk. Arra lett vágva. Hopp. Na erre pont nem vagyok kíváncsi. Mehetünk tovább. Ezt inkább skippelem. De meg jó is, hogy skip... Hopp. Még egy result. Vagy resul. Miért? Az. Jó. Itt is van egy. Hát. Én nagy kereső vagyok. Adventure. Jézusom. Fősírt, hát ezt nem hiszem el, verdessem a tüdőrákos szívét. De. És oda melyik is kupán verem. Vagy. Nagyon verlek a ruháddal. Hát eltűnt a gyerek. Bro, ott voltál fönt. Hogy a tökönbe jöttél le onnan? Hát szemközt vered magad a lépcsőfokokkal. Jó, ne sírja. Menj a falnak neki. Repülj! Ne sír... hát ez beszart. Legyél te. Te nagyon szimpatikus vagy neki. Tetszik? Hát, tetszik neki.
Menjünk aludni. De kinyitotta azt a rohadék ajtót, hát nem hiszem el. Tűzzél el aludni, fiam! Szeretnék focit nézni. Vagy mit? Sörözni, meg ilyesmi. De szeretlek, fiam. De szeretlek. Apádat nem hagyod leülni tévézni. Mindjárt ide rohan és belefingik a pofánkba. Ó, második éjszaka. Hát, viszont srácok, köszönöm a figyelmet. Nagyon nagy tisztelettel, nagyon szépen köszönöm. Dobjatok egy lájkot, ha tetszett, akkor kövessetek már benne, légy be ilyen itt te csicska. Na, szia!